Sziasztok, Bistei Barbara vagyok, a Genózis Magyarországi szakoktatója. Itt vagyunk ezen a neves eseményen, ezen a szakmai rendezvényen, amire én is nagy szeretettel készültem mindenkinek. Ma én is adok elő, de vendégként is jelen leszek, és jelen vagyok. Nagyon-nagyon élvezetes volt a cégnek az anyacég képviselője, Jongmi volt itt velünk, és őtől hallottuk első kézből az információkat. Én pedig majd a hiperpigmentációról fogok egy szösszenetet tartani. Emellett segítettem a színpadon a gyakorlati bemutatókban is, hogy mindenki gyakorlatban is lássa a tű nélküli kezelések lehetőségeit, illetve ezeknek a kombinációit. Ma a fókusz az új termékeken is volt, a hiperpigmentáció kezelése mellett. Ezek közül ez még a tavalyi új termék, de nekem ez örök kedvenc lesz, ez a mikrobiom spray, amivel akár napközben is, amikor itt vagyunk és kiszárad a bőrünk, így szépen át tudjuk fújkálni az arcunkat és be tudjuk permetezni. A legújabb termékek közül pedig a Hydrating Moisturizer krém lett a kedvencem. Egy ilyen nagyon szép kékes színe van, azonnal hidratál, fényvédő alá is, ilyenkor téli időszakban, illetve kezelés lezárásaként is egyaránt használhatom, úgyhogy nekem ő lett az abszolút kedvencem az 4 új termék közül. Én magam 8 éve dolgozom már a Genózisszal, így is lettem oktató szép lassan. Beleástam magam mindenféle részletébe, és mindig utána tanulok, utána olvasok, gyakorlatban is alkalmazom és kombinálom a kezeléseket. Nekem abszolút, én külföldön éltem és tanultam is egyaránt, úgyhogy nekem abszolút a terveim között volt, hogy a tűzkezeléseket bevezetem a kozmetikámban, és ezt elsőként meg is tettem, ahogy megnyitottam a szalonomat, majd egyre több gyakorlatot szereztem benne, és ezt most már át is adom a többi lelkes tanulónak, és nem csak tanulónak, hanem gyakorló kozmetikusnak. Úgyhogy én borzasztóan rajongok a Genózisért, egy teljes szisztemet, egy teljes rendszert kap az ember, amivel könnyedén lehet, biztonságosan lehet dolgozni, nincsenek mellékhatások, otthonápolási termékekben is biztonságosan tudunk a vendégekkel együttműködni, úgyhogy nekem abszolút lefedi a skálát a kozmetikában.